Magyar vagyok, büszkén tekintek át a Jótoni tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteinket maguk nemzetek. Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt legkisebb szerep. Úgy retteg ki a föld király, kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Október 6-a, nemzetünk történetének egyik leggyászosabb napja. Soha nem felejthetjük az aradi vértanúk nevét és tetteit, kiket hajnaluk az osztrák császártábornokok az aradi lágon kivégeztetett. Lakner György. Az szerdán lesz 20-a. Jöttbelénkes szerdán lesz 20. Lázár Vilmos. Nagy Sándor József. Dynamo Mester Károly gróf. Főpegely Ernő. Feldel József. Török Ignác. Vécsei Károly. Ezen a napon végezték ki Pesten
Batthyányról és miniszterelnöktől ott, ahonnan Batthyányról nincs is áll. Jaj, de szépen süt az őszi napsugára, az aradi várbörtönnek ablakára. Szánja azt a 13 magyar vitézt, ki a tömlöc fenekén a halálra kész. Elítélték sorban mind a 13-at, szőttek, fontak a nyakukba 1000 vádat. Elnevezték felségsértő pártütőknek, mert a magyar szabadságért harcra keltek. Uramisten, az ítélet akasztófa, mintha rablók úton állók lettek volna, mintha méltók nem volnának egy lövetre, katonákhoz, férfiakhoz illő végre. Aradi vár, halálvölgye, 13 magyar vitéz temetője. Viruljanak sírjagyikon vérvirágok, felejthetetlen légyen az ő halálok. Viruljanak sírjagyikon vérvirágok, felejthetetlen légyen az ő halálok. Leiningen-gróf, Damjanics János, Kis Pöltenberg, Láner Lázár Vilmos, Aulik Knézics, Nagy Sándor Svejről, Török Dezsőfi, gróf Vécsei, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza! Mártik halálok azóta jelképé vált. Annak a küzdelemnek és áldozatvállalásnak a szimbólumává váltak ők, amelyet a magyar nép évszázadokon át folytatott nemzeti függetlensége megteremtéséért. Kebükről letiltották, leszaggatták a hálapszínt. Kebükről beljebb vándorolt, befogadták a színeit. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, amíg zöldel a rétfüve, lesz jár, eszünkbe juttató, hogy hitünk hol van a hazánk, hogy hova kihez tartozunk, s ki a föld, hol elsüllyed a koporsó, ha meghalunk. 1848-49-es szabadságharc elbukott. A világosi fegyverletétel után sötétbe vonult Magyarország. Akik bűnösnek tartottak, hallanul legyilkoltattak. A börtönök megteltek. A tiszteket lefokozták közlegényként, az osztrák hadseregbe sorozták. Megalázó beosztásokban éveket töltöttek. 1849. szeptember végén összejött a haditörvényszék, ahol a 13 tábornok ügyét tárgyalták, és ahol a vádottakat felségsértés címén halálra ítéltek. Az ítéletet kimondták, de teltek múltak a napok, és a végrehajtásról szó sem esett. A családokok bíztak benne, hogy Ferenc József kegyelmet ad, de nem így történt. A lázadó vezéreket fel fogom köttetni, és minden tisztet, aki a forradalmárok szolgálatában állt, agyon fogok lövetni. Gyökerestől kiírtom a gazt, és egész Európának példát fogok mutatni. Hogyan kell bánni a lázadókkal, és hogyan kell a rendet, nyugalmat és békességet egy évszázadra biztosítani. Én vagyok az az ember, aki rendet fog teremteni. Nyugodt lelkiismerettel lövetek agyon százakat is, mert szilárd meggyőződésem,
hogy ez az egyetlen mód intő példát szolgáltatni minden jövendő forradalomnak. 1849. szeptember Julius Jakob von Hajnau. A felhőben, mely ott simul, talán battyányi árnya van, s lenéz magyarra rád. S mutatván ezt a rémhelyet, azt súgja halkan, ne feledd októbernek 6-át. A föld alól, a magyar föld alól, a vértanúk szent lelke föld alól. E nagy napon, hol emlék s békelen, a búzsbitókra hittel nézzetek. Hittel, reménnyel, mert most kél a nap. Minden napoknál szebb és szabadabb. Miközben a tábornokok a vesztőhelyre léptek, még utolsó szavaikkal is hitet tettek a haza szolgálata mellett. Kitelt arról, hogy ilyen a magyar sors, Krisztus keresztje tövében él az apostolok lelke, és a bitófák tövébe kell a forradalommal élni a magyar lelkeknek. Isten adta szívet, lelkem nekem, amely népem és hazám szolgáltáért lángolt. Tegnap hősödgettem, ma már kijön, így parancsolja ezt a hazám szolgálatot. A világ feleszmél majd, ha látja újra munkáját. Nem csak erős tettében székelni állok. Életemben ennyi súlycsupán, de tudom, hogy mindig őt szolgáltam. A mai világ a sátán világa, ahol a becsületért bitó, az árulásért hatalom jár. Csak egy igazi forradalom, a világ új forradalmi hívessége söpörheti el ezt az átkozott, meghasonlott világot. Krisztus keresztje és a bitófa oly robban, és az Isten áldozat mellett oly törvénytelen áldozat van. Milyen különös, hogy hajnalú bíró, keresztény és én is az vagyok, csak az ördög keverheti így össze a kártyákat. De rettenetes volna most az elmúlásra gondolni, ha semmit sem tettem volna az életemben. Alázatosan borulok Istenem elé, hogy hősség, igaz emberré, jó katonává tett.
és a bolygókörülséghez. Szolgáltam, csak szolgáltam, halálomban szolgálni fogok. Forró szeretett magyar népművéshez áll, tudom, hogy megértik azt a szolgálatot. Megéssetek harangok, siessetek csatába, Isten tornyából szálljatok a szegény föld sarába. Segíts harang dörögni, nyelved így megmarad, most majd ágyú dörgi el imádságodat. Megéssetek harangok, siessetek csatába, Isten tornyából szálljatok a szegény föld sarába. Segíts harang dörögni, nyelved így megmarad, most majd ágyú dörgi el imádságodat. Templom lett az égból, csaták tere bennem, a szabadság oltárához ágyuk térdepelnek. Templom lett az égból, csaták tere bennem, a szabadság oltárához ágyuk térdepelnek. Nem lesz üres a tornyod, ne félj harag, ne félj. Szívünk ott fenn dobban, egy még szebb tornyodért. Szabadság lesz a tornyod, ne félj harag, ne félj. Add hát kölcsön nyelvet, dörgéssel beszélj. Nem lesz üres a tornyod, ne félj harag, ne félj. Szívünk ott fenn dobban, egy még szebb tornyodért. Élni fognak, élni mindörökkel, szent lesz örökké, szent a sírgörög. Míg az eszmény ki nem hal a földön, míg a magyar szellem magadba tör. Az igét, miért életet áldoznak, szívébe írták az egész hazánknak. Utódtól fogja hiútól tanulni, hogyan kell élni, s hogyan kell meghalni.